2 minutes before was 200. Itt most mi leszünk a szenzáció? És megjöttek a békacombok is. Sziasztok, össze vagyunk pakolva. Elég korán fölkeltünk, hogy el tudjunk indulni, mert egy olyan 7 órás vagy 6 órás út vár ránk, míg odaérünk a célállomáshoz, és akkor kiültünk egy kicsit ide meghallgatni a madarat, amit minden nap hallunk reggel, meg az esti órákban, és akkor nem tudtunk rájönni, hogy mi az. Azzal telt el az időnk, fél óráig, azt kerestük, hogy ez milyen madár. És megtaláltuk végül, hogy ez az ázsiai kakuk, és ilyen nagyon érdekes hangja van, így elkezdi egy mélyebb szintről, és akkor utána pedig egyre elvékonyítja, és ez, nem tudom, ez nekem úgy tetszik, nem tudom, ez nekem nagyon tetszik ez a madár. Jó pofa. És ugye ez az a madár, amit már az első naptól kezdve így felfigyeltünk rá, mert eléggé hangos, és nagyon vicces szerintem. És akkor úgy jön, énekel, már 10 000 méteres magasságban megy fel a hangja, és akkor utána egyszer csak így elhallgat. És akkor emlékszem, voltunk Phuketen, és akkor elkezdett kokorékolni reggel a kakas, és nem bírta elviselni a madár, hogy a kakasnak erősebb a hangja, ő is azonnal rákezdett. Szerintem amúgy nagyon egy vicces madár. Jó pofa. Jó itt tücsörögni kint most, itt a folyó mellett. De most már indulnunk kell, úgyhogy gyerünk! Na, ti nem jöttök velünk? Gyertek, szálljatok már be! Gyerünk! Most megyünk a kis reggelinkért. Gyors, olcsó, egyszerű. Itt van ugye 7-Eleven és az Amazon Café egy helyen. Hát ilyen se volt még, hogy ilyen egyszerű dolgunk volt. Merci nagyon rá van csúszva erre a kókuszos kávéra. Ez nagyon ízlik igen, neki. De az első nap azt hittem amúgy, hogy kókusztejből van, aztán rájöttem, hogy nem. Úgyhogy lehet, hogy ma mást kérünk. Itt, amikor bejössz az üzletbe, legyen bármilyen üzlet, köszönsz nekik, és mindig visszaköszönnek. Ja, és Tomi most hoz egy Red Bullt, meg fogjuk kóstolni, hogy milyen de az eredeti. Igen. Szóval az a lényeg, hogy ezek az üvegesek, ezek szénsavmentesek, olyan, mint az eredeti. Tehát olyan, ez az eredeti. És ha jól emlékszem, kell, hogy legyen dobozosba is, és a dobozos, csak a dobozos a szénsavas. Csak azt most nem találom, de itt van. Ez például, ez szénsavas. De mi most az eredetit fogjuk megkóstolni, abból egyet. De csörög. Krating Dine. Ilyet fogunk most megkóstolni. Most csúszott hiba a gépezetbe, mert nincsen ananászos, csak sima. Nem baj, akkor ma nem olyat eszünk, amit szoktunk, hanem másikat. Hogy hasznosan teljen az idő, amíg megsütik a szendvicseket, átrohanunk ide az Amazon kávézóba. Szavadika! Készen vannak a szendvicsek, csak át kéne úsznom arra a partra, ahol ti is vagytok. Mert elég nagy a forgalom, de majd most. Vagy elütnek, vagy nem. Nem, figyelnek amúgy itt az emberekre. Na, itt van a kajsza, meg van a kávé, úgyhogy usgyi. Megálltunk egy kútnál, és milyen jó, hogy itt pont 1,5 literes vizet adnak, mert már úgyis ki vagyunk fogyva, úgyhogy most kaptunk megint 2-szer 1,5 litert. Ezt nem hiszed el? Hogy állandóan fel vagyunk tankolva vízzel. Hotelban, benzinkúton, hol kaptunk még vizet? Volt, hogy üzletbe is adtak. Csak úgy. Tök jó. Mert ugye meleg van, hát fontos a folyadék és fontos a víz, nem pedig az ilyen mindenféle löttyök.
Now I'm thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know. Megérkeztünk most már Sukhothaiba. Itt azért jóval melegebb az idő, mint amilyen volt. 10 fokkal melegebb van. Itt is már 40 fok. Úgyhogy most ez így váratlanul ért minket, ahogy kiszálltunk az autóból. Amúgy meg mindenen keresztül jöttünk, voltunk földúton, útfelújításon, erdőn keresztül. De az a lényeg, hogy itt vagyunk, úgyhogy nézzük meg a parkot. Ugye meséltünk már Thaiföldnek a történelméről, de most akkor kicsit jobban belevetjük magunkat. Szóval az elképzelés az lenne, hogy ilyen kis elektromos autót bérelünk, és azzal megyünk körbe, nem egy csoporttal. Valami ilyesmit gondoltam én is, hiszen ők is mehetnek egyedül, én is szeretnék egyedül menni. Direkt olyan jegyet vettünk, plusz 50 batér, hogy így bemehessünk. How much is the price? 1 hour 350 บาทก็ซื้อ There- บัตรรถไปยังซื้อแล้วนี่ซื้อไปแล้ว 2 minutes before was 200, now 350. โอ้อยู่โอเค50 บาทอย่างนั้น200 บาท How many? 200 บาท 200. โอเค Okay. ถ้ามีบัตรรถแล้วไม่เป็นไรโอเคเรายังไม่มีโอเควันเอาเลย Where you come from? From Hungary. Hungary โอ้ขึ้นบนเย้บ๊ายบาย Jó, hát az a helyzet, hogy végül is akkor elvisznek minket, mert csak engedéllyel lehet a park területén vezetni. Nagy Legalábbis ezt bánatunkra. mondták. Igen. Amit én még mindig fenntartásokkal kezelek, mert nem értem, hogy akkor minek vannak itt ezek a kis autók, de igazából tök mindegy is. Legalább én is jobban tudom megnézni a dolgokat, és akkor szépen itt elkörözünk. Szóval az a lényeg, hogy így 250 bahtba került a belépő, hogyha nem biciklizni akarunk, hanem ilyennel körbe menni. Most a biciklizést azt úgy döntöttünk, hogy kihagyjuk, és plusz 200 bahtba kerül, hogy 1 órán keresztül így körbevigyenek minket itt a Nemzeti Park területén, ami nem mellesleg az UNESCO világörökség része. ขอบคุณราม Ah, yes and what is your name? Yeah. Your name? yeah. What is your name? Your name? พ่น Pon. กับ Mercedes and Tommy. ใช่ Nice to see you. คิงพ่อคุณราม POL พ่น Szóval ide is értünk most a Sukhothai történelmi park egyik legfontosabb emlékművéhez, a Ramkhamhaeng királyt ábrázoló szoborhoz, ami tulajdonképpen ő olyan volt, mint magyaroknak az István király. Ugye a 13. században ő volt az uralkodója itt ennek a királyságnak, a Sukhothai királyságnak, és innen indult el minden Thaiföldről. Az egyik legnagyobb táj királyt ábrázolja ez a szobor. Így van, és egyébként erről már meséltünk, hogyha emlékeztek, a 3 nappal ezelőtti videónkban, ugye Thaiföld történelméről, és mondtuk, hogy ide látogatunk majd el a parkba, és tessék, most itt vagyunk, és most így, hogy meg tudjuk mutatni, talán ti is még jobban megérthetitek. Nem mellesleg a tájírásrendszer megalkotóját is megcsodálhatjuk ebben az emlékműben, és ő volt az egyik legnagyobb uralkodó, virágzott alatta a királyság. Szóval, hogyha már szóba jött a tájírásrendszer, akkor annyit azért még engedjetek meg, hogy elmondjak nektek, hogy ez egy abugida típusú írás, amit ugye Ramkhamhaeng király fogadtatott el, vagy hozott létre, és ő alakította ugye ezt ki. Szóval, hogyha már beszélünk erről a táj írásrendszerről, akkor azt érdemes róla tudni, hogy abugida típusú írásról beszélünk, ami balról jobbra halad, és Ramkhamhaeng király a 13. században alakította ezt ki. 44 mássalhangzóból és 32 magánhangzóból, valamint 4 tónusból áll ez az írásrendszer, ezért is nagyon nehéz, nincsenek szóközök, és csak a mondatok végén van egy írásjel.
És ami még nagyon különleges ebben az írásrendszerben, illetve a beszédben, hogy egy szónak több jelentése is lehet, hogyha ugyanúgy van leírva, de nem mindegy, hogy hosszan ejted ki, vagy röviden, a szónak az elejét nyomod meg úgy tulajdonképpen, vagy a végét, mert lehet egy szónak akár 5-6 jelentése is. És itt vagyunk a tónak a közepén a Vatsasi stúpánál, illetve stúpáknál, hiszen 2-t láthatunk, és itt láthatjátok, hogy ugye beszéltünk arról, hogy ezeket a sedéket vagy stúpákat többféle anyagból is fel lehet építeni. Hát láthatjátok, hogy ezek téglából, illetve kőből vannak megépítve, ugye, és ami még nagyon jellemző ezekre a stúpákra, hogy másképp is néznek ki, mint amiket eddig nektek megmutattunk, és nagyon jellemző ezekre a stúpákra a sukhothai építészet, szóval itt ezt érdemes rögtön, ahogy ide bejövünk a parkba, itt a tó közepére be lehet hidakon sétálni, és meg lehet csodálni őket. Itt is van egy nagy tó egyébként, ezen a kis hídon jöttünk át a buddhista templomhoz, vagyis hát az egykori buddhista templomhoz, már csak a romjait látjuk. Így is lehet menni amúgy a parkba, de szerintem így sokkal rosszabb egy csoporttal, mert akkor itt mindenkit megvárni, ha ez nincs még ott, akkor nem tudsz elindulni, vagy ha még te több időt akarsz eltölteni, akkor meg ugye rád várnak, és ez meg kellemetlen. Szóval igen, ez a legjobb megoldás. Ugye amikor bejöttünk, akkor már mondtam, hogy sajnos a templomnak már csak a romjai vannak, de milyen jó, hogy megnézhetjük még ebben a mai időben is, hogy hogy éltek az emberek. Ugye ez az egész a 13. meg a 14. században egy város volt. És milyen egyszerű, de nagyszerű megoldás, hogy ugye kicsit meg van dőlve a fa, de tettek ide egy gerendát, sőt 3-at, és a végén az a lényeg, hogy bicikli gumit ketté vágták, és akkor azt tartja. Olyan egyszerű, de ötletes megoldásokat találnak ki ezek a tájemberek. So, Pon, let's go! Vatssi Sawai. Very nice. Okay. Vatssi Sawai. Vatssi Sawai. Okay. Are there any animals in the canals? Snakes, crocodile or something? Yes? Yeah. What Pangan? I mean in the lake or in the canal, are there any snakes? Yeah. Snake, Yeah. snake. Oh, sorry. Vatssi Sawai ก่อน Vatssi Sawai. I mean snake. Animal in the lake, in the canal. No ไม่มี No? ไม่มียังไม่มี เขาว่ามีงูมีสัตว์เลื้อยคลานไหมนี่บอกไม่มี no. Oké. Oh, okay. Azt mondja, hogy nem találkozott, és hogy nincsenek csak madarak élnek csak itt, hogy nincsenek mérges kígyók, meg ilyen anakondák. Szóval közben ideértünk a következő helyszínünkhöz, gyertek és nézzük meg ezt is. Ez itt a Vatssi Sawai, ami eredetileg egy hindu szentély volt, és már a 12. században itt állt. Ugye látjuk, van 3 ikonikus tornya, és ellentétben itt a parkban a többi épülettel, ez nem sukhothai építészet, hanem khmer. És akkor vegyük szemügyre egy kicsit közelebbről most ezeket a tornyokat, mert valamilyen hindu mintát lehet benne felfedezni. És valóban itt vannak benne ezek a minták. A szélein lehet látni, illetve a közepén ezeket a íves részeket. És itt van egy ilyen kis lejárat. Mi van itt? Scorpio, mint az Indiana Jonesban. Gyere, Indi! Menjünk be a barlangba. Be lehet menni? Hát be, Hú, de milyen szag van itt. pipiszag van. Ez ennyi, és akkor itt meg lehet nézni fel. De hát nézzük meg, hogy mi van ott jobbra-balra. Kis csörgőkígyó. Na, megmutatom. Galambok vannak benne. Megmutatom. Az a galambszartól van ilyen szag itt. Fúha! Elég büdöske. Ilyen a felső része.
Itt ezen az oldalon is van egy ilyen kis ajtó. Megnézem, hogy itt mi van. Ugye ez a jobb oldalán, ez a kisebb torony. Galambtollak. Aztán ott van egy nagy lyuk. És egyébként itt sincs semmi érdekes. Nagyon szép. Ez egy nagyon különleges hely, egy nagyon különleges templom. Mindjárt elmeséljük, hogy miért. Ez a legnagyobb és legjelentősebb temploma a királyságnak, 2 darab Buddha szobor is található itt. Én már látom is őket, és 198 darab kisebb sedi. Ahol mi voltunk legutóbb, ott több mint 20 sedi állt, ugye az is már egy nagyon nagy templomnak számít, meg nagyon jelentősnek, de itt ugye 198, ezzel is akarták jelezni, hogy ez itt a főközpont. Meg akarták mutatni, hogy milyen hatalmas, hogy milyen jelentős ez a térségben. Na és akkor itt lehet látni már az egyik buddhát, ami ugye őrizte a templomot. Voltunk már nagyon sok ilyen buddhista szentében, templomban, láttuk. Ez is nyilván a maga idejében nagyon-nagyon szép volt. Nyilván nem csak ezek a kiálló oszlopok voltak ott, hanem volt egy tető, ugyanúgy falfestmények, valahogy így tudnám elképzelni. És ez a mögötte lévő épület pedig feltehetően maga a templom volt. Ha pedig itt tovább megyünk ezen a kis járdán, akkor itt van egy nagyobb sedi a jobb oldalon, kisebb, és akkor egy közepes méretű, és valószínű hátul van a többi. Nyilván nem maradt meg az összes, de a romjaik itt vannak, én már látom. Ez itt pedig maga a fő templom, amit a 2 nagy álló Buddha szobor őriz, körülötte pedig kisebb Buddha szobrok vannak, és ugye már mondtuk nektek, hogy Buddhát különböző pozíciókba szokták ábrázolni. Ugye, amit ő csinált, a legfontosabb lépéseit az életben, amikor tanított, amikor aludt, amikor meditált, vagy amikor egyszerűen csak lótuszülésben ült. És mi a különbség a buddhizmus meg a kereszténység között? Hát, hogy a buddhizmusban ugye nincs Isten, Buddha csak egy tanító volt, a kereszténységben pedig van Isten, ugye, akit tisztelnek. Buddhát pedig a tanításai miatt tisztelik és követik, mert ő igazából a saját belső békédre próbál téged tanítani. Az együttérzésre, az önismeretre, ugye a vágyakra, minden embernek vannak vágyai, hogy a vágyak tulajdonképpen azok okozzák az embernek a szenvedését. A buddhizmusban is van 5 igazság, mint mondjuk van a 10 parancsolat, itt 5 igazság van, vagy 5, ez nem is igazából parancsolat, hanem csak egy ajánlás, ugyanúgy, hogy van, hogy ne ölj, ne lopj, stb. Stb. Na és te mit gondolsz erről a buddhizmusról, mint vallás? Mert ugye előtte nem nagyon ismertük, és most, hogy itt voltunk, meg Japánban, most így egyre jobban belevetettük magunkat ebbe a vallásba, hogy jobban megértsük az embereket is, meg magát a vallást is, és hogy te mit gondolsz erről? Hát, ugye mi nem buddhista vallásúak vagyunk, úgy kezdődik az egész. Nyilván ez egy egész más világ, meg annyira nem ismerjük ezt a vallást, de én nekem, amit eddig láttam belőle, vagy amit így eddig tapasztaltam az életem során, nekem egy nagyon szimpatikus és nagyon emberközeli vallás, és tehát hogy nincs az ember úgy istenítve, ugyanúgy mondjuk a kereszténységben sincs, és nekem ez nagyon szimpatikus, ez egy ilyen számomra egy tök jó, egy földhöz ragadt vallás, ami emberséges, és ugyanúgy semmi rossz nincs benne. Tehát tehát tanít téged a vallás arra, hogy önismeretre tanít, igen, és arra, hogy jót akarja másikkal tenni, és ne rosszat. Thank you, kapkunká! Kapkunká! Most meg fogjuk kóstolni a Thai Red Bullt, ami nem hiszitek el, de sokkal előbb volt, mint Nyugat-Európában, ugyanis ez már az 1970-es évektől kapható itt Thaiföldön, és Nyugat-Európában 10 évvel később jelent meg, mert átvitte egy osztrák üzletember. Itt Krating Daengnek hívják, az eredeti. Egyébként ez szénsavmentes, és sokkal édesebb, sokkal több koffein, sokkal több taurin van benne, mint az Európában kapható változatban, és eredetileg ezt a munkásoknak ajánlották, akik naponta több mint 8 órát dolgoznak, a kamionsofőröknek, akik fáradtak, hogy enyhítsen a fáradtságukon ugye ebben a hőségben. És akkor most nézzük, kinyitjuk, ide teszem a mikrofonhoz. Nem fogjátok hallani, mert szénsavmentes.
Ez nagyon intenzív. Úgy képzeljétek el, mintha az otthoni Red Bullból kipangna már a szénsav, és még egy kis cukrot tegyetek hozzá, na ennek ilyen íze van. Savadika, hi. Is the restaurant closed? Oh, sorry. Okay, okay. Thank you. Bye bye. Zárva van az a rohadt étterem, a franc egye meg, de azt mondták, hogy fotózzuk le. Na igen, szóval zárva van, pedig azt írta az internet, hogy nyitva van, de viszont amúgy nagyon jól néz ki. Találtam egy másik ilyen halas éttermet, megnézzük azt. Este 8-ig van nyitva, 7 óra van, 20 perc kb. Innen az út. Aztán meglátjuk, hogy szerencsénk lesz. Ha nem, akkor abban a városban, kisvárosban fogunk majd valamit keresni, ahol a szállásunk is van. A nevét megkérdezétek, mert nem tudom. Megérkeztünk a másik helyre, és ez szerencsére nyitva van. Az a neve, hogy Big Fish, de nincs se angolul kiírva, semmilyen más nyelven, úgyhogy valószínűleg tartom, hogy itt most mi leszünk a szenzáció. Mindjárt kiderül. Savadika! Savadika! Fotó! Kapanka! Na, látjátok? Onnan tudja az ember, hogy jó hely, hogy rengeteg értékelése volt, hogy 1800, és nincs angolul kiírva, hogy mit fogunk enni, de a fordító mindig is a barátunk volt. Ez egy nagy rizs, meg a békacomb. Megkóstoljuk. Sose ettem még békacombot. De nagyon aranyosak, segítenek, nem tudnak ugye Fogalmuk angolul. nincs, Tényleg, de- ahogy gondoltam, mi vagyunk itt a szenzáció. Igen. De vannak egyébként hallevesek is, de most ezt nem eszünk, most valami rendes főételt szeretnénk enni. Szerintem rendben lesz. És akkor igazából rendeltünk, hol van? Rendeltünk egy ilyen zöldséges halat, rendeltünk egy nagy tárist, meg rendeltünk békacombot. Amúgy az egészért kb. Fogunk fizetni olyan 400 batot. Wow. Oké. Oké. Hú, de jól néz ki, a kutya fáját neki. Oda nézzetek. Frissen sült. Ezt most sütötték ki frissen. Igen. Új. Igen, és egyébként azt kérdezték, hogy csípős, nem kérünk csípős, de egy pici, ez hozzá tartozik a tájföldhöz, egy picit hozunk, és akkor itt van, hoztak csípőset is. És úristen, nagyon-nagyon szeretjük az ilyen autentikus helyeket. Oké. Igen. It's okay. It's okay. Nagyon jó. Itt tegyük rá, azt mondta, hogy tegyük rá a halra. Rajtunk nevetnek, de jó. És megjöttek a békacombok is. Na erre nagyon kíváncsi vagyok. Hozzá be neki egy nyalókát kisgyereknek, hagy örüljön. Megkóstoljuk a békacombot. Soha nem ettem még békacombot, és ők ugye itt ezt fogyasztják rendszeresen, úgyhogy ezt most meg fogjuk kóstolni. Igazából azon kívül, hogy cheap, mint a franc, mint a csirkehús, olyan íze van. És nagyon csípős. Mondták, hogy csípős lesz. De hogy ennyire. De mi van? Megakadt De jó, a szavad. jó. Jó íze De ez van? amúgy Vagy nagyon érzed finom. egyáltalán az ízét? Igen, Na, érezni az Jó ízét. van. Konkrétan finom, csak ugye kicsi, kevés rajta a húsi, és rengeteg benne a csont, de nagyon extra. Kanalaztam a halat, mert ugye nem tudom levágni, csak kikanalazni, és egyébként nagyon finom ennek a halnak a
húsíja. Annyi, hogy ő kicsit ugye sótlanabbul főznek, meg sütnek, meg minden, de nagyon-nagyon finom. Na mi van, nem löttyinted meg egy kis csilivel még? Meg akarsz ölni? Nem mondod, hogy csíp. Ez mind a hétmenykű. Olyan. Már kifolyt a könnyem, meg kifolyt az orrom. Ez kétszer fog csípni, hello. Még a tükörről a foncsort is. Meg megeszi az egész halat. Finom amúgy, szóval jobb, hogyha igyekszel, mert ha nem, akkor neked szerintem nem jut. Sokkal jobb, mint amilyenre számítottam. Mondtam, hogy sótlan volt, de kértünk sót, és így úristen, így tökéletes az íze. Tökéletesen omlós, olyan, amilyennek lennie kell, friss. Itt fogták a Tiszába. Mi van itt? Dráma. Pénztárba beállt pizsomába a kisasszony, de mondtam neki, hogy igazából ez valószínűleg azért van, hogy nem megmondják így szemtől szembe, hogy záróra menjetek már a francba, hanem pizsomába öltözködnek. Igen, mert olyan lazák, nem foglalkozik vele. Elment közben, fölvette a pizsamát, azt kész, ennyi. Jelentem, elpusztult a kaja. Minden elfogyott, kivéve ezt az édes csili-szószos zöldséget, az annyira nem jött be. De a halacskát elpusztítottuk, meg a békacombot is. Irány fizetni. So, I would like to pay 440. Okay. This is for the small guy. When tomorrow. Kapunk át. Thank you. Thank you. Thank you. Oh. What is it? Okay. Okay. Thank you. Kapunk át. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye. Milyen rendesek. Nézzétek meg. Önzetlenül akartunk nekik adni nyalókát, direkt hoztunk, hogy majd hagy örüljenek a gyerekek, és nem bírták ki, adtak nekünk. Én szerintem ez az a pomelo lesz, nem? És meg van pucolva, nézzétek meg milyen gyönyörű, szép a húsa. Majd amikor megkóstoljuk, azt is felvesszük. Egyébként nagyon-nagyon jó volt a hely, úgy hívják, hogy Big Fish. Lehet, hogy már mondtam ti is, hogy ha tehetitek, akkor próbáljatok ki olyan helyeket, ahol csak a tájok esznek, ahol nincsen angol menü, mert azt fogja igazán különlegessé tenni ezt az élményt. Srácok, hát a sok utazás ellenére reméljük, hogy azért élveztétek ezt a mai napot. Nektek is legalább akkora élmény volt, mint nekünk, látni, hogy honnan is indult ki egész Tájföld és a Táj királyság. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, támogassátok a munkánkat egy lájkkal és egy feliratkozással is. És a következő részben találkozunk. Ugye jelenleg még úton vagyunk a szállásra, ettünk egy jót, és erről is láthattátok a felvételeket, és akkor a következő részben is találkozunk. Sziasztok, jók legyetek, ciao ciao!